Sziasztok! Első közös videómban barátnőmmel azt szeretnénk megmutatni, hogy ha sok csillagszórót összekötöztök, és egyszerre meggyújtjátok, akkor az hogy is fog kinézni? Hát igen. Nézzétek meg! Mi pontosabban 142 darab csillagszórót fogunk összekötözni. Drága volt! Igen, drága volt, többre nem volt pénz. Jó, volt csak. Elég ennyi. Igen, nem pazaroljuk annyira nagy hülyeségre azért a pénzünket. Ez megy a tetejére. Itt belőttem. Nem baj. Még ha nem tudnál, úgyhogy ki vagy? Na, Ezt te ki vagy te? Na jó van, fogom ki meg kötőt. várjál. Fogd már össze jobban. Na, már le is törted. Bakker. Jó szorosan, mert szétmúlik és nugásállom. Hát csak nem várja, mert nem ragad! Ami nem szigetelőre kéne. Bazd meg! Nem találtam szigetelő szalagot, érd ennyivel. Már kiáll a füle. Milyen füle? Ez. A pityán lefagyasztom, na. El vagyunk. Olcsó játék hülye gyerekeknek, ti remélhetőleg ne próbáljátok ki. Mi is ezt még, jó, amatőrként, elsőként először próbáljuk ki, de valószínűleg első és utolsó alkalom, hogy mi ilyet teszünk. Amúgy nem vagyunk hülyék, csak furcsán normálisak, már bocs, hogy beszólom, Bella. Igazad van. Na várjál, még ide is tekerek egy kicsit. Két hullama. Ó, ne hújjon már szép, mert az ideglobot elkötünk. Ez mit csinál? Bevágod a kájhába? Haha, felrobbantom a házat, hülye! Nem vagyok hülye, furcsán normális. Jó, bocs, elfelejtettem. Jó, azt mondjuk, hogy elég lesz, még tekedik rá, vagy Elvágom, várjál. Na. Oké. Figyelj. Ezen van. Jó. Mivel feljebb is kéne, nem fog benne megállni. Hát még, hogy egyet ide tekerhetünk, nem? Tekersz? Kb. Ide. Fogja nekem mondani. Jó, semmi, még egyet tekerve. Jó van, de nem fog betűnni. Ne ordibálnál, köszönjük. Nézzétek meg! Ez egy csokor csillagszagó. Virága nem tellett. Hát ezt meg lefele van. Na, szújjon be! Bazd meg! Jussi! De jól szúr bele, hát nem fog Nem ezt betűnni. csinálom, ne veszek egy víz. Most fogja, te! Na. Lújjomat is. Ó, bakker! Most ezt mire megtalálom. Figyelj! Na végre. Amúgy Bodnár Csilla videózik. Bodnár Anna Bellának a kezében most van ez a micsoda. Én meg fogom a csillagszórót. Csillaszóró. A csillagszórót. Szerintem még egyet Te fog gyúlni? Be! Ó, hát szerinted, ha a szikszallag begyújt abba a videóba, akkor itt a cellux nem fog? Na, és készen van. Kész van? Ezt fogjuk itt meggyújtani, le fog égni, tök szuper lesz, meg minden, de majd pár óra múlva, amikor sötét lesz. Visszatérünk Visszatérünk azzal a gyújtási videóval. Igen, amiben meg is gyújtottuk ezt. Szépen fog égni, a hajunk is, meg minden. Várjátok a videót, sok szeretettel, reméljük tetszeni fog. Sziasztok, ennyi volt, Sziasztok. kapcsoljuk ki a kamerát.